mondta Timóteusnak, hogy senki a te ifjúságodat meg ne vesse, hanem légy példája a hívőknek. Ali, a te hitednek vallomására bemerítelek téged az Atyának, a Fiúnak és a Szentléleknek nevében. Ámen. Amen. Attila, a te hitednek vallomására bemerítelek téged az Atyának, a Fiúnak és a Szentléleknek nevében. Ámen. Amen. Kereszten ültem, világban öltem, nincs hátrahat, nincs hátrahat. Kereszten ültem, világban öltem, nincs hátrahat, nincs hátrahat. Egy ének sorai jutottak az eszembe, amikor Ildikónak a bizonyságát hallottam. Te adsz és elveszel. Az Isten nagyon sok mindent elvesz az életünkből, de sokkal több mindent mond. Ildikó, a hitednek vallomására bemerítelek téged az Atyának, a Fiúnak és a Szentléleknek nevében. Ámen. Amen. Krisztus, elég nekem, Krisztus, elég nekem, mindenem te adj már, Jézus, mindenem te vagy. Mert amikor hallgattam a bizonyságodat, akkor az jutott az én eszembe, amit az igében olvasunk, hogy közel van hozzád az ige, mégpedig a te szívedben és a te szádban. A te hitednek vallomására bemerítelek téged az Atyának, a Fiúnak és a Szentléleknek nevében. Ámen. Követem Jézus, nincs hátrahat, nincs hátrahat. Döntöttem, követem Jézus, nincs hátrahat, nincs hátrahat. Istennek egy csodálatos ígérete jutott az eszembe, ami úgy hangzik, hogy megbüntetem az atyák vétkét a fiakban, de irgalmasan bánom 1000 ízében azokkal, akik engem szeretnek. Tündi, a te hitednek vallomására bemerítelek téged az Atyának, a Fiúnak és a Szentléleknek nevében. Ámen. Amen. Kereszten ültem, világban jöttem, nincs hátrahat, nincs hátrahat. Kereszten ültem, világban jöttem, nincs hátrahat, nincs hátrahat. Amikor hallgattam a te bizonyságodat, akkor az jutott eszembe, hogy a család apja leszel. Az, akire Isten gyermeket bízott. Az, akire Isten egy feleséget bízott. Jól döntöttél. Áldjon meg az Úr ebben a döntésedben, és bemerítelek téged az Atyának, a Fiúnak és a Szentléleknek nevében. Ámen. Krisztus, elég nekem.
Istenem, Te vagy. Álljunk föl és imádkozzunk. Drága Úr Jézus, hálás szívvel állunk meg Te előtted azért, mert a Te kegyelmed nem szűnik meg ma is működni, nem szűnik meg ma is embereket megszólítani. Köszönjük neked ezt a 6 lelket, akik dönthettek melletted. Úr Jézus, az a vágyam, hogy ez a 6 ember hadd tudjon egészen végig, életük végéig kitartani. Hadd tudjon az ő életük áldássá lenni a Te kezedben is, hadd tudjanak példák lenni nagyon sok ember számára. De hadd hozzam eléd, Úr Jézus, azokat, akik a következők lesznek ebben a sorban. Azokat, akikről még nem tudjuk, hogy kik lesznek. Szeretnénk a Te őrzővédő kezedbe ajánlani az ő életüket, és hogy hadd lehessen minél hamarabb újból egy olyan ünnepünk, amikor megmozdulhat a parton a víz, amikor nagyon sokan megértik azt, hogy a melletted való döntés áldás lehet az életükben. Köszönöm, Úr Jézus, hogy ennyire szeretsz bennünket. Kérlek, munkáld mindannyiunk életében a jót, mindazt, ami ránk mutat, és hadd tudjunk áldássá lenni nagyon sokak számára. Ámen. Amen.